Mi köthet össze egy biológust, egy vegyészt, egy gyógyszerészt és egy egyetemi oktató, gyógyszertechnológus professzort? Van közös nevező. A mindannyiunkat körülvevő természet ősi kincsei, Isten patikája. Miközben a mai világ embere elfordul a természettől, aközben a tudomány épp keresi a visszautakat a természet újrafelfedezéséhez. Természetesen a maga objektív eszközeivel. Életemben nem gondoltam, hogy ekkora izgalommal fogom a liofilizálás és az extrakció folyamatait végigkövetni egy laboratóriumban a Nagyváradi Egyetem meghívására, akik a gyógynövények vizsgálatára építettek fel egy mindenre kiterjedő tudományos pályázatot, projektet. A csapat a tudományos mecenatúra pályázat keretében videósorozatot indít a Debreceni Egyetem közreműködésével. Az első részben köszöntöm Önöket! Hihetetlen öröm számomra Nagyváradiként Szent László városában forgatni. Végigkísérni Önöket a 10 részes ismeretterjesztő sorozat egyes helyszínén. Hogy miért 10 rész? Mert 10 különböző gyógynövény feldolgozásán keresztül egy hihetetlen csodavilágot mutatunk Önöknek. Hogyan lesz a gyógynövényből gumicukor például, vagy egy kiváló gyulladáscsökkentő krém, vagy amire gyerekkorom óta kíváncsi vagyok, hogyan és mivel töltik meg az étrendkiegészítő kapszulákat. És mitől lehetek biztos abban, hogy ami benne van, az ellenőrzött és hatékony. Mindenre rákérdezünk. Két nagyváradi főszereplőnk van. A székelyföldi születésű, Temesváron doktorált gyógyszerész vegyészmérnök Jurca Tünde professzor, aki a projekt ötletadója és vezetője. Nagyváradon él, kutatóként kizárólag a tudományosan alátámasztott információkat fogadja el. Ballag Anna Mária botanikus gyógyszerész professzor közreműködésével kutatócsoportot hoztak létre. Nem újdonságot keresnek, hanem tudományos alátámasztást. Hogy lehet minél gyorsabban és pontosabban azonosítani a gyógynövények hatóanyagait? Jurca Tünde Székelyföldről elszármazott nagyváradi vegyész, gyógyszerész kutató egyetemi tanár. A természetet tisztelve nőtt fel, gyermekkorában nagyszülei voltak rá nagy hatással. A vakációkat gyakran töltötte náluk egy hegyvidéki tanyán. Korán magába szívta a gyógynövények szeretetét. Életmódját aköré szervezi, amiben igazán hisz. Hagyományok, a természet élvezete és az egészség megőrzése. Tünde számára a családjával töltött minőségi idő is nagy jelentőségű. Fia is tudományos ember, fizikus doktorandusz. Vezető kutatóként pedig a célja az, hogy gyógynövény alapú gyógyszerkészítményeket, krémeket, táplálékkiegészítőket, immunerősítőket, roborálószereket fejlesszen. Alternatívát, tudományos alátámasztást kínáljon a hagyományos gyógyszeres kezelések mellé. Közel 30 éve gyógyszerészeket is oktat. Csapatával jelenleg bukkális, azaz a szájüregben hamar felszívódó készítményekkel foglalkozik. A professzorasszony ennek a projektnek az ötletadója és vezető menedzsere. Ballag Anna Máriát egy fő kérdés vezérli. Hol van a helye a modern terápiákban a gyógynövényeknek, a természetes alapú gyógyászati készítményeknek és a táplálékkiegészítőknek? Temesvári biológus, gyógyszerész, 2 gyermek büszke édesanyja. Egyetemi tanár a Nagyváradi Egyetemen, az orvosi és gyógyszerészeti kar dékán helyettese. Erőssége és legfőbb területe a növénytan. Nagyra becsüli a természet kínálta bőséges adottságokat. Debreceni és váradi kollégáival együtt több éve a helyben honos, ismert vagy kevésbé ismert gyógynövényfajokat tanulmányozza. Nagy kihívás ugyanis ezek felhasználásából új gyógytermékeket alkotni.
Anna Mária célja tudományos megközelítéssel meghatározni a gyógynövények helyét a modern gyógyászatban, a bizonyítékokon alapuló orvostudomány keretei között. Mindkét professzorasszonyra jellemző a hatalmas teherbírás, a szellemi nyitottság, a sok utazás, rugalmasság, és hogy nagyon szeretnek beszélgetni. A Debrecen-Nagyvárad közötti 70 kilométeres út nagyjából szűk 1 óra. A legjobb alkalom a szakmai kérdések boncolgatására. A debreceni kollégákkal való kapcsolattartás, az oda-vissza egymáshoz való átruccanás mindennapos. Nincsenek határok, nincsenek korlátok. Nos, valahogy így működik jól egy határokon is átívelő, tudományos együttműködés 2 ország egyetemi kutatói között. Hogyan mutatjuk be a gyógynövényeket? Animációban, vagy élőben, például Anna Mari kertjében, vagy egy gyógynövénytúrán. Laborban, kémcsőben és krémként. Vagy épp gumicukorként megkóstoljuk, sőt, akár desszertként is. Egy biztos, mind a 10 részben lesz egy ilyen. Fel a zászlókkal! A mezők trikolor védelmezője, az erő pompába öltözött képviselője, a 3 színű árvácska. A népi hit szerint ez a virág másik nevén a Szent Háromság füve. Diplomata ő, a természet békefenntartója, aki vasmarokkal tartja féken a betegséget és a láz káoszát a testben. Ez a kis növény az ibolyafélék családjába tartozik. Sarkantyús kis virágai magányosan, kocsányokon állnak, és csodálatos sárga, fehér és kék színekben játszanak. Április és szeptember között pillanthatják meg a szerencsések. A hagyomány szerint a nők és a gyermekek védelmezője. Virágzó hajtásából készült termékeit manapság a bőr gyulladásai, valamint kiütések ellen szokás bevetni. Nagyon fontos ez a virág az európai kultúrában. Már a görögök is, de főként a római kultúrában az igaz szerelem jelképének tekintették. A hűség megtestesítője. Nem véletlen, hogy a mai napig számos ország és város címerét díszíti. Miután Váradon az analitikai laborban Jurca Tündéék elmagyaráznak nekünk minden folyamatot, és eljutunk odáig, hogy lényegében porrá változtatunk 10 gyógynövényt, vagy éppen lefagyasztjuk őket, irány a Debreceni Egyetem gyógyszertechnológiai laborja. Ott vár bennünket a tanszékvezető, Bácskai Ildikó professzorasszony és Fehér Pálma adjunktus, akik lényegében valóra váltják a kutatófejlesztő munkát. Bácskai Ildikó több generációs gyógyszerész családból származik, beleszületett a gyógyszerészi munkába. Hivatástudata szülei példamutatása által fejlődött, hiszen kisgyermek korától tapasztalta, hogy miért fontos a betegek gyógyítása, a gyógyszerészi tanácsadás. Édesanyja kifejezetten szerette a gyógynövényeket. A gyógyszertárukban számos gyógyteakeveréket fejlesztett és ajánlott a betérőknek. Talán ez volt az a motiváció, amely későbbi kutatásait megalapozta, hiszen egyetemi oktató-kutató gyógyszertechnológus professzorként egyik kutatási témájának a gyógynövénytartalmú készítmények fejlesztését választotta. 3 gyermek édesanyjaként egyértelműen vallja, hogy az egészséges életmód és az egészség megőrzése mindennél fontosabb. Tanítványainak is a társadalmi felelősségvállalás jelentőségét hangsúlyozza, amely a betegek egészségének megértését, a betegekkel és a gyógyszerekkel, készítményekkel kapcsolatos tanácsadást jelenti. A professzorasszony sok fiatal tudományos kutatását irányítja, hiszen a kutatói utánpótlás nevelés, a példamutatás kiemelten fontos számára. Fehér Pálma Debrecenben nőtt fel, majd Szegeden végezte el az egyetemet. A gyógyszerészi hivatást édesanyja révén ismerte meg. Kislányként sokszor töltötte idejét iskola után abban a gyógyszertárban, ahol édesanyja dolgozott. Nem csoda tehát, hogy a gyógyszertári munka és a patika illata hamar magával ragadta.
Családjában több gyógyszerész is van. Nagybátyja és nagynénye tömörkényben vezetnek gyógyszertárat, és a férje, valamint a húga is ezt a hivatást választotta. Adjunktus asszony a Debreceni Egyetem gyógyszertudományi karán kezdte el a munkáját. Maga sem gondolta volna, hogy több mint 20 év után is ugyanott dolgozik majd. Az oktatás szívügye, a tudás átadása különös felelősség számára, kutatóként pedig vonzák az új kihívások. Legfőbb kutatási témája a növényi hatóanyag tartalmú külsőleges és belsőleges készítmények formulálása és vizsgálata. Pontosan ez a kutatási terület kapcsolta össze őt a nagyváradi professzorasszonyokkal is. Pálma 2 kamasz gyermeke a legnagyobb büszkesége. Számukra is szeretné átadni a gyógynövények szeretetét. Közös publikációk határok nélkül. Barátságon alapuló együttgondolkodás. Nagyszabású jövőbeli tervek. 4 sikeres vezetőnő, feleség, édesanyja, barátnő, újabb és újabb bátor elképzelésekkel. Hihetetlenül hatékony csapat együtt. Csak úgy, mint Vágó Piros és én, aki szerintem Magyarország egyik legszeretetre méltóbb és legsikeresebb rádiós műsorvezetője, gasztrobloggere, társam ebben a sorozatban. Együtt kérdezünk, együtt vegyészkedünk, hol Debrecenben, hol Váradon. Persze, hogy Piros főz is, a tudomány doktorait egy 4 fogásos gyógynövényes kóstolásra is sikerült elcsábítania. Csak közben ez kibökte a szemem. Ezt kaptam, hogy együnk. És én eszem. Nem fiatalít véletlenül? Ne sasszézzak. Na jó, tényleg kell még tapsolnom? Mit jelent? Bocsánat, én rontottam el? Most meg én rontottam el. Bocsi. Vigyünk egy kis tudományt 10 gyógynövény életébe. Mi megmutatjuk, hogyan készülnek, és hogy hogyan használhatjuk őket a mindennapjainkban. Egy-egy része is izgalmas lesz a 10-nek, de minden csak a 10-zel együtt derül ki. Keressék a Prof. Herbát a Facebook és a YouTube csatornáinkon, írjanak nekünk, kérdezzenek előadóinktól, küldjenek szép gyógynövényes fotókat, képeket, és osszák meg saját tapasztalataikat a gyógynövények erejéről. Én hiszek a természetben. A régi javasasszonyok tudása, a népi tapasztalat átemelhető és továbbfejleszthető. A miénk.